Üdvözlünk szeretettel mindenkit, a Kossuth téren vagyunk, Molnár F. Pedig, Hírháttér Multimédia, Hír Arena Online. De hol van a izik? Itt van. Itt van hátul a parlament, az nem olyan dicsőséges, de ez a sátor annál inkább a nemzeti színű dolgokkal. Október 22-e van egyébként 2018. Itt is vannak aktivisták, Fóris Eszter, Tóth Zsuzsanna, valamint Dr. Polgár Zoltán úr és Balogh István úr. Polgár Zoltán az ország egyik legnépszerűbb ügyvédje, Balogh István úr pedig a Svédországban bejegyzett jogállamiért egyesület elnöke, és az egyik legaktívabb és legértékesebb hazafi az országban. Na hát akkor élő közvetítés, üdvözlünk mindenkit, mitől vagyok én sem. Nektek jó szünet. Halljunk valamit. Na hát sok szeretettel üdvözlünk mindenkit, most én szólaltam jó meg előbb. Sok szeretettel üdvözlünk mindenkit, én szólaltam meg előbb. Itt vagyunk a Kossuth téren nem sokan, sokkal kevesebben, mint kellene lenni. És a háttérben a parlament. Remélem holnap többen leszünk. Azt gondoljuk, az ország problémái nem szűntek meg. Továbbra is egyre nagyobb a probléma, ez a hajléktalan kérdés, ami van, ez tragikus. Ki van ülve a Blahluizatér és a környék, gyakorlatilag jön a hideg, nem tudjuk, ezek az emberek hova tűntek, merre mentek. A másik dolog pedig beindultak a devizás perek, beindulnak újra a végrehajtások. Igaz, hogy kilakoltatás nem ment, de végrehajtás, elverések folynak, és gyakorlatilag baj van. Úgyhogy azért vagyunk, hogy jelenlétünkkel is érzékeltessük, hogy mi nem adjuk föl, never give up, és végigcsináljuk az egyesület keretén belül azt, amit kell. Ja, hogy Churchill mondta, never give up. Never onnan give up. Szedted, így van. Csak, így van. István valamit? Hát köszöntjük a nézőket, nagyon örülünk nekik, hogy jól érzitek magatokat otthon a képernyő előtt, mikor itt is lehetnétek velünk a Kossuth téren, és megbeszélhetnénk a elkövetkezendő közeljövőbeni teendőket. Ha nem jó a szél miatt a minőség, akkor szóljon, mindenki meg, akkor teszünk róla, hogy jobb legyen. Sok erőt, egészséget kívánunk, hogy a Polgár Zoltánnak és Balogh Istvánnak írja Gábor Hajdú. Köszönjük viszont nektek is. Gyűjtsétek az erőt, mert szükség lesz rátok, mert ezt a problémát csak közösen tudjuk megoldani majd itt az utcán, és készüljetek rá, bár most a jó időt elszalasztottuk, úgyhogy minuszokba kell majd itt dekkolnunk, mint ahogy említettem régebben is, 3 napi hidegélelemmel, ahhoz, hogy ezt a kormányt rákényszerítsük arra, hogy a kilakasztatásokat megszüntesse. Ha nem jöttök ki, nem fogunk tudni semmit, csak egyenként tudunk megmenteni egy-két családot, és ugye nekünk nem az a célunk, hanem az a célunk, hogy az egész problémát egybe kezelve megoldjuk, lehetőleg úgy, hogy Orbán Viktor és cinkos társai eltűnjenek a süllyesztőbe. Igen, Nagy Ildikó írja, én ma is dolgozom ebben a remek országban, holnap viszont megyek. Ildik, akkor holnap találkozunk itt a Kossuth téren este 6-kor. Biztos, hogy itt leszünk, gyere te is. Ja, vannak itt egyébként új emberkék is, meg látok itt új arcokat, akik már jöttek ide. Na, hát akkor nem is tudom, akkor majd leülünk, valamit beszélünk. Üljünk, persze. Mindjárt. Akkor megmutatom a nézőknek, hogy mi van itt a helyzet. Itt van ez a sátor, ugye, demonstrációk. Ha esélyt kap, talpra állhat felirattal, 2016-ban még így feküdt. 2017-ben már itt látható öltönyben egyebek. Dr. Fóris Eszter közben. Igen, Koskoszki Klárát reprezentálom, aki bejelentette holnapra ezt a tüntetést, ami fognak beszédet mondani Polgár Zoli is, meg Balogh István is, meg még mások. Úgy volt, hogy mi 22-én jelentettük meg Galli Katalinnal, és azt hittük, hogy 23-án nem lehet itt tüntetni, de végül is kiderült, hogy lehet, csak végse lehet, a sátrat arrébb kell húzni, végül is le kell bontani, de 18 órakor ide 23-án visszarakjuk, és várunk mindenkit.
miután elmentek az emberek a különböző pártoknak a rendezvényeire, jöjjünk ide, és pártagok, meg nem pártagok, egy magyar nemzeti egységet alkossunk, mert nagyon sok a probléma Magyarországon, az államadóság folyamatosan nő. Szűcs Gábor írja, hogy sikeres munkát kívánok Zalából. Kisendre Farkas írja, kérdezi, hogy hány órától lesz holnap. Holnap 18 órától kezdünk mi itt. Ezt a sátrat most lebontjuk, de utána visszaállítjuk, ha minden igaz. És 18 órától a Magosányi Árpiék is kezdik az Agorában az ő civil parlamentjüket, tehát két rendezvényre is lehet jönni, át lehet jönni, meg lehet nézni mind a kettőt. Én azt mondom, hogy mindenki, aki elmegy egy pártrendezvényre, utána jöjjön ide, mert a pártok széthúzzák az embereket, és a magyarság nem tud tömörülni, tehát mi nekünk civileknek kell összefognunk az embereket, akármilyen pártállású valaki jöjjön ide, aki úgy érzi, hogy problémák vannak itt a kormánnyal, és aki úgy érzi, hogy az államadóság növekedése az gond, folyamatosan nő az államadóság, tehát aki nem vett fel devizaelszámolású hitelt, az is minden percben adósodik el, és ez a folyamat ez gyorsul, tehát nem az van, hogy a Fidesz kormányzás alatt egyre kevesebb minden hónapban az állam eladósodás, hanem sajnos egyre több. Ez az egyik nagy probléma, a másik probléma az, hogy több mint 48 ezer milliárd forintnyi összeget síboltak ki offshore cégekbe, ez duplája, több mint duplája, két és félszerese legalább az össz állami adóságnak. Igen. Közben azért mondom a Kisendre Farkasnak, hogy a élőadást is csinálhatnánk amúgy, tehát hogy akkor már itt vagy Magyarországon, akkor majd valamit akciózni kéne. Nikolát Neves azt írja, hogy Tatabányára nem jöttek, amúgy mennénk mindenhova, csak ugye ez például benzin, tehát hogy az... Hát ha az emberek most nem gyűjtenek a benzinre, akkor egyre nagyobb lesz az eladósodás, és egyre kevésbé tudnak majd följönni. Tehát addig kell jönni még, amíg még össze lehet gyűjteni, már így is túl sokan nem tudnak följönni. Sajnos a devizahiteles csoportok sokszor fölhívták az embereket, és például Kásner Árpád hazaküldte a Dózsa György útról azt a rengeteg autót, és ezért elkeseredtek az emberek, már kicsit úgy érzik, hogy el vannak hagyva, akkor, amikor még volt pénzük, akkor nem lett megoldva a probléma. Én megértem ezt, tehát megértem azt, hogy valaki azt mondja, hogy most már nem akar följönni, de mégse értem meg, mert 900 ezer folyamatban lévő hitellel kapcsolatos folyamatban lévő végrehajtás volt tavaly szeptemberben, és Szabó Tima kérte ki, és körülbelül négyszer annyi a nem hitellel kapcsolatos, tehát nem forint vagy deviza hitellel kapcsolatos végrehajtás. Az azt jelenti, hogy körülbelül 4,5 millió végrehajtás van ma Magyarországon. Jó, hogy egy embernek több is van általában, de legalább 3-4 millió ember a kilakoltatás felé lépked. És mivel ugye akik a hajléktalanokat most a új törvénnyel eltakarítja a kormány alaptörvény szinten a közterületekről, nem is fogjátok látni emberek, de hogyha rátok kerül a sor, akkor benneteket se fog látni se a turista, se a másik magyar állampolgár. Tehát ezt nem lehet hagyni, hogy ennyi ember ki legyen lakoltatva, és ez meg kell mozdulni, és ha kell, akkor a vonat kalauztól meg kell kérni, hogy ingyen jöjjetek föl, mert demonstrálni akartok, el kell magyarázni a kalauznak, hogy ez az ő érdeke is, vagy stoppolni kell, és kamionosokat meg kell kérni, hogy hozzanak föl, tehát meg kell mozdulni. Sokkal nagyobb a probléma gyakorlatilag anyagi szempontból, mint amit az emberek el tudnak képzelni. És 1956-ban is emlékezünk a 1956-os forradalomra, ami most kezdődött 22-én és 23-án indult be, mint egy rakéta. Akkor is az emberek kiálltak a szabadságjogokért, és küzdöttek a sztálini bolsevik szovjet elnyomás ellen, ami azért megnyomorította az országot. Viszont, hogyha azt nézzük, hogy akkor csak 200 ezer ember menekült el, és csak a padlásokat söpölték le, bizonyos értelemben nagyobb a probléma, mert most nem csak a padlásokat söprik le, hanem a padlás söprik, viszik a házat, a kertet és a kerítést, vagy Füst Izabelle szokta mondani, és jóval több ember menekült el, mint 200 ezer ember külföldre, és jóval több ember betegedett meg. Persze, 800 ezerről beszélték, aztán elkezdtek lefelé kerekíteni, holott egyre többen mennek el. Kisendre Farkasnak közben mondom, hogy hát mi közvetítünk, meg egy szólóműsort is lehetne, mert szerintem megérni egy szólóműsort is. Igen, gyere föl is, te is közvetítsél élőbe. Nem, azt mondja, hogy neki drága a német, de ez mindegy, most ilyen szolgálati közvetítés. Igen, mert vehetsz egy kártyát még ma, postán lehet kapni. De mi tudunk közvetíteni, tehát nekünk megvan a módnál. Segítünk ebben a közvetítésben. Mindenkire szükség van, aki operatőrként tud dolgozni, tehát nagyon nagy a probléma, és ugye Zoli, össze kell fogni. Össze kell fogni. Megköszönöm Eszternek a Kossuth térről folytatott közvetítéseit, szerintem nagyon értékes munkát végzett az Eszter.
nem az Eszter tragédiája az, hogy nem tehet róla, hogy ennyien vagyunk csak, az ország tragédiája, de egyet értsen meg mindenki. Ha nem jöttök ki a Kossuth térre, ha nem jöttök ki fizikálisan, ezekkel szemboltban semmit nem fogunk elérni. Ezt ti is tudjátok. Ne sírjon nekem senki otthon, hogy emelik a gáz, meg nem tud vásárolni, meg alacsonyak a bérek, meg kilakoltatják. Nem otthon kell rágni a körmöket, meg ki kell idejönni, és el kell mondani a problémát. Néma gyereknek anya se érti a szavát. Hát nem vagy, mi vagyunk páran, és nem jön ki senki. Tehát ezt hosszú távon nem lehet ám csinálni. Nem vagyunk csodatévők, érte Csili Csala csodája, meg varázspálca. Megtettük, amit meg kellett tenni, gyertek ki, tegyétek hozzá a magatokért. Hát ez nem így megy, udvari bohócoknak néztek bennünket, hogy mikor szerepelünk újra, mikor csináljuk újra. Ez nem udvari bohó, azért vagyunk, hogy benneteket megmentsünk, de nem akarjátok, nem mentünk meg benneteket. Beülünk a fotelba, és mi is toljuk a gépet, érted? Ez senki nem jó. Ez így nem lesz jó ám. Légy szíves, gyertek ki. Jöjjönnek ki a tanárok, orvosok, mindenki, jönnek a fundamentások. 1 milliárdra megkárosították a fundamentásokat, hol vannak? Jönnek a questorosok, jöjjön ki mindenki. És gyertek ki, és kiabáljunk. Oké, igen, bocsánat, hogy például, hogy ugye írja Nagy Ildikó, hogy én csak azt nem értem, hogy nem álltak még belétek az Orbánék. Amúgy belém, hát legalábbis belém álltak, tehát én már eleve az első házkutatás, ami 2011-ben volt média betiltása, már az bekerült a Wikileaksbe, mert az amerikai hírszerző és elemző cég a Stratfor-nak a erről szóló levelezéseit ellopták valakik, ugye, hát a hackerek, és kitették az, eljuttatták Julian Assange cégének. Hát ugye ott eleve, és látható, hogy egy hírszerző elemző cég az Egyesült Államokban is a jó munkát végez, nem politikai munkát végeztek, hanem megállapították a tényeket, hogy Orbán Viktor 2011-ben megállapították a tényeket, hogy Orbán Viktor le akarja építeni a demokráciát, és a ellenem, mint a Hírháttér főszerkesztője, és a média ellen, mint tényfeltáró, és mint tényfeltáró újságíró ellen, ez lehet az első lépés. Tehát, hogy, és akkor ez is igazá vált, ugye, hiszen azóta már sorba szerezte meg mindenféle merénylettel Orbán a független médiumokat. És akkor volt még olyan, hogy a Zsolt Várfald írja, hogy ha kitennétek az EBRD paktumot, magyar nyelvben lefordít, vagy a nép pontosan tudja, mit írt alá Orbán, hát ha elgondolkodnál az emberek. Mindjárt mondom a választ. Okay. Ez mi volt? Már régen kint van az EBRD paktum, meg már elmondtuk egy párszor, hogy miről szól. Orbán teljes mértékben elárulta benne a magyar társadalmat, és még mindig otthon ültök a székekbe, egyszerűen nem értjük. Mindenki azt mondja, hogy vezér kell nektek, aki vezessen benneteket. Nem tudom, miért kell vezér. De ha ragaszkodtok hozzá, akkor mi ketten Zolival ezt bevállaljuk, csak gyertek már. Igen. Julianna Julcsi Márkus írja, hogy én nem vagyok devizai hiteles, de ezt már nem lehet tovább engedni. Rohadt kormány egy szemét aljas Orbán banda. Egyet értünk. Kormány Orbánnal az élen. Tóth Zsuzsit itt mutass be a nagy harcos szintén, itt áll mellettünk a gyönyörű kutyával, aki igaz nem beszél, de az érzelmeit érezzük, hogy egyetért velünk, úgyhogy itt már támogatva vagyunk, csak több szintén. Az a kutyus egy kilakoltatási asszisztensre van beállítva, úgyhogy majd egyszer valamelyiknek a torkát átharapja. Ja. Megkérdezzük őt is, hogy mi áradban vagy erre. Ne ugassál. Kérdezd meg a Zsuzsit, hogy nem mi a véleménye arról, hogy ilyen kevesen vagyunk itt a Kossuth téren. Hát erről az a véleményem, amit a Zoli nagyon jól elmondott, hogy senkit nem lehet megmenteni akarata ellenére. Tehát, hogyha ő nem akar megmenekülni és nem tesz érte, akkor biztos, hogy itt bárki hiába erőlködik, nem fog menni. Amúgy meg azt arról szeretnék beszélni, hogy a Kövér Lászlóval csináltak egy interjút, a Magyar Időben most jelent meg, de az Index is lehozta, és azt mondja Kövér László többek között, amiben egyébként szerintem teljes mértékben igaza van, hogy a jobboldali értelmiséggel az a baj, hogy nincsen benne kurázsi, szemben a liberális, a balliberális értelmiségiekkel, akik az utolsó töltényig harcolnak. Igen, sajnos ezt tapasztaljuk, ennek többek között ennek is szok a levél.
véleményét, hogy valóban a jobboldali értelmiség az hallgat, nem áll ki a devizahitelesek mellett, nem áll ki a hajléktalanok mellett, nem áll ki a problémák mellett. Azzal, hogy valaki nemzetinek és jobboldalinak gondolja magát, attól az még nem jelenti azt, hogy nem lehet kritikával fellépni a jelenlegi nemzetinek vallott kormány ellen. Tehát, hogyha szabad véleménynyilvánítás joga van, hát igenis el kell mondjuk a véleményünket. Egyébként én azt üzenem a Kövér Lászlónak, hogy a Fidesszel ellentétben én jobboldali értelmiségének hallom magam, én az utolsó töltényig ki fogok állni a devizahitelesekért. És szerintem itt mindenki, aki most itt van. Jó. Tóth Zsuzsa egyébként. Nagy Ildikó írja, hogy hol vannak a devizások. A siránkozás megy, amikor kilakoltatják, de a megelőzés fontosságát nem értik. Azt szeretném mondani, hogy nem az számít, hogy jobboldali vagy baloldali valaki, hanem az, hogy ki van fosztva a bankok által, tehát akár MSZP szavazó, akár Fidesz szavazó, elviszik a bankok család szerződéssel, előre megfontolt bűnszövetségben, haszonszerzés céljából elkövetett család szerződésen keresztül az ingatlanokat. A nemzeti vagyont már nagyrészt elvitték, és most maradnak az ingatlanok, és ezt már nem szabad hagyni. Tehát iszonyatos mennyiségű pénzt siboltak ki offshore cégekre, több mint 48 ezer milliárd forintot, dupláját, 2,5-szeresét a jelenlegi államadóságnak, ezek offshore cégekben vannak és nem szolgálják a magyar innovációt, a befektetéseket és az építkezést, és most már az ingatlanokat viszik el, és az emberek akkor, amikor az állami vagyont kivitték, akkor nem álltatok föl, még azt valahogy meg lehet érteni, mert nem a saját dolgaitokról volt szó, de amikor az embereknek már a saját lakásait viszik el a bankok, akkor már nem lehet megérteni, hogy miért nem álltok föl. Én azt gondolom, hogy a magyarság lelkileg valahogy elfáradt és fél. Ez az 1956-os dolgok ugye nagyon megviseltek minket, mert az amerikaiak azt mondták, hogy menjetek ki, lőjetek, és az emberek kimentek, és nem segítettek, és nem ragadtunk a szocialista táborban. Tehát úgy érzik az emberek, hogy akármit csinálnak végén, mindig el vagyunk árulva, és nem érdemes felállni, mert csak rosszul jár az, aki feláll. De nem igaz, aki nem áll föl, az jár rosszul, mert most a bankok a nyugati oldalról beraktak minket, most 1990 óta jobban kizsákmányolja gyakorlatilag Magyarországot, sok szempontból gazdaságilag rosszabb. Igaz, hogy demokratikusabb jogok vannak, de gazdaságilag több ember ment el, mint ahogy milyen elmentek a szocializmus alatt, és jobban lesöprik a magyar vagyont, mint ahogy az oroszok lesöpörték. Figler Csaba írja, hogy sajnos minden politikai párt elkötelezett a mostani világ és kutyájának az államrendnek. Igen. Ja, hadd mondjak egy pár szót, hogy én most amit mondott a Zsuzsa, meg az Eszter, meg a liberális, meg jobboldali, itt el kell felejteni a pártok, össztársadalmi probléma, tehát itt nem politikai pártok vannak, gyerekek, össztársadalmi probléma van, az egész társadalom, de érinti politikai nézettől függetlenül a kilakoltatás, az orvoshiány, a hajléktalan kérdés, össztársadalmi probléma. És itt most nem szabad megosztani jobb meg baloldalra, össztársadalmi probléma van, mert jobb meg baloldalba gondolkodunk, akkor megosztjuk a társadalmat. Ez csak összefogva, alig maradt Magyarországon ember. Hát a legutolsó információ, megint újabb 1 millió, 1,5 millió ember készül ki az országból. Gyerekek, nem marad senki. Hát össze kéne fogni, akinek jó az, szépen az ország akar csinálni, lehet. Lehet ezt hagyni, hogy a mostani kormány ugyanúgy regnáljon, de akkor nekünk annyi. Tehát mindenki el fog menni. Aki most itt van, akkor szintén az is. Vége. Tehát ennyi, ezért kell kijönni. De mindegy, tehát vannak emberek, akik még csináljuk, minden Zsuzsi, Eszter, István, én jó magam, Güllert Jamil, bárki, aki ki szokott jönni, csinálják. Most nincs. Ennyi. Tessék tudomásra venni, nem magunkért csináljuk, értetek, csinálják, akik otthon ülnek, te gyertek már ki. Mert amikor jön majd a végrehajtó, mert jönni fog, akkor balhé lesz. Egyébként csak mindenkinek mondom, attól november 1-től kilakoltatás moratórium lesz március 1-ig, attól végrehajtások menni fognak, és gyakorlatilag a áverések ugyanúgy mennek az interneten, mindenki otthon karácsonyi, és közben viszik el az ingatlanát. Ez egy gyönyörű év lesz megint. Sőre dupán kilakoltatás. Igen, hogy Rádi Nóra írja, üdvözöllek, már régen láttalak. Árpi, amit a hajléktalanokkal tesznek, undorító.
menjünk is. Olyan kevesen vagyunk már magyarok, hogy, kimondta az igazságot, igen. Hogy most már nem megengedhető, hogy a pártok széthúzzanak minket különböző oldalakra. Most már azon kell gondolkozni, hogy nem a pártokat kell kiszolgálni, hanem egy nemzeti egységet kell létrehozni, amelyik egy demokratikus rendszert, egy élhető, innovációra épülő demokratikus rendszert hoz létre. Én például azt mondom, hogy lassan ott tartok, hogy azt mondom, hogy két cikluson keresztül a pártok ne indulhassanak, tehát meg kell tiltani a pártokat két ciklusra minimum, nem elosztanak el, de csak egyéni területi oldalról indulhassanak képviselők, mert olyan párt túlhatalom volt, és a pártokat annyira megveszik a háttérhatalmi erők, főleg a vezetőket, nem a tagságot, de a vezetőket, hogy romba döntötték az országot, és most már meg kell blokkolni az ő túlhatalmukat. Úgyhogy ilyen dolgokba kell gondolkozni, és mindenki a pártokhoz való kimenetel után jöjjön ide a Kossuth térre 18 óra után, és itt a deviza kérdésekről lesz többek között szó, alkotmány problémákról, mindenféle gondról, és a civilek jöjjenek ide, és a pártagok is jöjjenek ide, és egy nagy nemzeti egységet hozzunk létre, mert nagyon nagy a tragédia Magyarországon. Ildikó Szölcs írja, hogy csak kérdezem az ügyvéd urak, mármint hogy az ügyvédek általában, miért nem álltak fel olyan egységben a devizás pereknél, mint most a hajléktalanság mert ugye az ügyvédek aláírás gyűjtöttek a hajléktalanság. A devizás pereknél az a helyzet, hogy ott fokozatosan alakult ki az a helyzet, most már kialakult. Ügyvédi kamara nyomás gyakorol az ügyvédekre, akik devizás pereket csinálnak. Csak a bankok oldalán jelenleg vannak ügyvédek, adósok oldalán, aki ügyvéd van, azokat folyamatosan megzárják. Lásd, legutóbb Marcingos. Igen, meg próbálják kirúgatni az ügyvédi így van, van, akit ki is rúgtak, nevet nem mondhatok, mert személyiségüket nem sértették, ismerik ügyvédek, emiatt rúgtak ki a kamarából. Nem lesz ügyvéd, aki a devizások mellé álljon, és kell az államnak a lakást. Tudni kell, tudomásul kell venni, elfogyott a pénz, nekünk kell kérni saját magunk. Én nevezetesen, én nem tudom elfogadni azt, hogy valaki fölépít saját kedvűleg egy ingatlant, vagy kiszépíti, vagy felújítja, és utána kirakják azért arról, amiről nem tehet. Nem tehet senki arról, hogy átverték, nem volt deviza, nem jó, de egy csomó probléma van, ezt elmondtuk, nem mondom el. Egy a lényeg, mindenki saját magát fogja képviselni, és ugye megint elmondom, hogy az új polgári perentartás ellehetetlenített minden peres beadványt, 2800 beadványból 2600 visszautasítottak a bíróság, pedig ügyvédek csinálták, annyit jelent, hogy vége van. Vége van, nagyon nehézen lehet majd perelni, ennyit tudok mondani, amit megnyugtatok mindenkit, az én végig fogom csinálni, amit tudok. Megint vannak új ötleteim, de ez nem publikus egyelőre, úgyhogy toljuk tovább ezt a történetet, mert nyerni kell. Hát én csak azt kérdezném tőletek, hogy a sors és az édesanyátok hova pottyantott benneteket. Én úgy gondolom, hogy ide Magyarországra, a magyar anyaföldre és a magyar anyaföldért való kiállás a születésed óta a szent kötelességed. Ugye ezt a csonka Magyarországot, amit még meghagytak nekünk, az őseink vérével szerezték meg az őseink, kutya kötelességünk megőrizni és tovább örökíteni a gyerekeinkre, unokáinkra. Hát hogy fogtok a gyerekeink meg unokáink szemébe nézni 10-20 év múlva, ha most hagyjátok, hogy kihúzzák a felekünk alól ezt az országot? Érthetetlen, hogy otthon ültök, nézitek a való világot az RTL klubon, pedig az a való világ az így zajlik az utcán, a Kossuth téren. És nekünk kell helyre tenni mindazokat az elkurmányoló dolgokat, amit a jelenlegi hatalom véghez vitt. Igaz, hogy a másik hatalom sem volt sokkal külön, de azért most már lassan 9 éve ugye a jelenlegi hatalom regnál, úgyhogy ő már nem utogasson vissza az előző 8 évre, hogy akkor ott mi történt. Nem beszélve arról, hogy nem váltotta be a választási ígéretét, ugye itt a banki károsultak ügyével kapcsolatosan, mert azt ígérték, hogy megoldják, senkit nem hagyunk az út szélén. Hát most nem hagyják az út szélén, onnan is rendőri erőszakkal elviszik a hajléktalankat, az utcalakókat, nem tudjuk, hogy hova. Van valami apró sejtésünk itt a nagyon-nagyon gyors ütemű stadion építkezésekkel kapcsolatosan, hát Csillébe is ezt csinálták a 60-as években, aki a regnáló hatalom ellen szólt, ugye azt az azokban a stadionokban behajtották, és ki tudja, miket csináltak velük. Hát rátok is ez vár, ha most nem állunk fel közösen, és nem oldjuk meg ezt a problémát. Az 1848-as szabadságharcos őseink emlékére 56-ról nem igazán kívánok beszélni, mert én ugyan 56-ban már éltem, de a mai napig nem tudom eldönteni, hogy 56 ellenforradalom vagy forradalom volt.
tanultam így is, meg úgy is, vagy 100 év múlva a történészek leírják azt, amit ők gondolnak, és valószínű, hogy az lesz az igaz, de ha nem, akkor most tévedtünk. Nekünk most a jelennel kell foglalkozni, és nem a múlttal, a jelent kell megváltoztatni, létre kell hoznunk egy új, 21. századbeli modern, élhető Magyarországot. Elköszöntem tőletek, mert ma még rengeteg dolgunk van, az Isten áldjon benneteket, a hazáért együtt küzdjünk meg itt a téren és az utcán. Balogh István úr volt közben, meg ilyen menet, azt megmutatja, mi az a zaj. Közpénző, meg nem, nincs az értelme, a turistáknak jó műsor van. Mennél Molnár Fárpád vége, a Hírháttér alapító főszerkesztő, a Hír Aréna főszerkesztője. Dobogó levonók irány utánam! Lipis! In! Hui! Ennél vagyunk a Kossuth téren, Budapest, Magyarország, 2018. október 22-e holnap van hivatalos ünnep. Molnár Fárpád vagyok, a Hírháttér alapító főszerkesztője, a Hír Aréna főszerkesztője. Itt vannak a tüntetők, devizás. Van, és szeretném bemutatni Német Ferencet és Német Évát, Német Éva, akik egy hete felé most jön ki a sátorból. Ez mi volt? Most látom. Helyett. Mindjárt csak az ilyen varázsba tízé, ezt eltüntetjük be. Igen, egy pillanat, közben beszélj, jó, amely valamit... Szeretném bemutatni Német Évát és Német Ferencet, akik Székesfehérvár mellől jöttek föl, Sárszentmihályról, és ők mutatnak példát arra, hogy igenis itt lehet sátorozni a Kossuth téren, és igenis határozottan ki lehet állni azzal, hogy az ember itt is alszik éjszaka egy sátorban, és ezt ki lehet bírni. Arra kérnélek benneteket, hogy mondjátok el, hogy milyen volt ez az egy hét, és hogy mit gondoltok, hogy igen, arról, hogy nem nagyon jöttek az emberek, és várjátok-e az embereket még holnapra. Hát mi jó hangosan. Sárszentmihályról jöttünk, és itt voltunk egy hétig, és hát az az igazság, hogy mi most is azt mondjuk, gyertek minél többen, megmentjük minden téren devizásokat is, és a kilakoltatottakat is, és mindenki, aki csak teheti, hogy győzzünk abban, hogy... Igen, pillanat, nagyon hangosan kell beszélni, mert nem lehet érteni. Közben a nézőknek nem nagyon tetszik ez a menetelés, hogy az Orbáni közpénzből azt mondják, ugye, hogy van, aki azt mondja, Nagy Ildikó, nem a Nagy Ildikó mondta, hanem Rádi Nóra, hogy színjáték a turistáknak, hogy mutassák, hogy minden a legnagyobb rendben. Andrea Fritz írja pedig, hogy mi ez a bolha cirkusz, Orbán fele állítás, a nagy hazafiasság, mocsok hazugság, 56 ősei megfordulnak a sírban, írja Andrea Fritz. Csak kurva az a passzus. Mindjárt. Na. Ja, turisták mennek utánuk. Na és akkor lehet közben folytatni akkor. Ha te is mondod a neved, és akkor... Német Ferenc vagyok, és egy hetet töltöttem itt a Kossuth téren. Kibírtuk az éjszakát, semmi gond nem volt.
és szeretnénk ezt a csapatot képviselni, ami póló rajtunk van. És ez a Don csoport, ez Don csoport, csoport. Igen, de nem csak a Don csoportot, hanem szeretnénk a kilakoltatásokat leállítani véglegesen, és hát szeretnénk, ha többen jönnétek ki, vegyetek rólunk példát. Mi 4 hetet voltunk, vagy vagyunk itt a Kossuth téren, mindegy volt, hogy meleg volt, mindegy volt, hogy hideg, hát most is azért a hajnalban hideg van, de ki lehet bírni a sátorba. Van máhazsák, van takaró, semmi gond nincsen. Egy gond van, nem jöttök ki. Az, hogy délelőtt vagyunk itt egy páran, este felé valami szinten egy kicsikét több a létszám, ezt meg is értem, csak azt nem értem meg, hogy napközben nem vagyunk több százan, vagy legalább egy 1000-en, és miért nincsen egy 15-20 sátor? Nyáron nem volt, már meleg volt, most nem lehet hivatkozni, hogy nincs meleg. Jó az idő, ki lehet bírni. Ha mi kibírjuk, akkor gyertek ti is. És hol van a fiatalság? Én ilyen fehér szakállal még mindig merem vállalni akárhány hetet. Ha esik a hó, természetes érdekem itt lenni, nem csak a devizát megmenteni, hanem minden. Akár a hajléktalanokat is, mert azok is sajnos nagy bajban vannak. Igen, tehát ti vidékről jöttetek. Igen, vidékről jöttünk, és igen, Sárszentmihályról, tehát Székesfehérvár mellől, és sajnos az utunk során láttunk nagyon sok hajléktalant, akik földön fekszenek már, meg elviszik, de ezt nem lehet hagyni. Ezt a kilakoltatások mellett ők is ugyanezt fogják megélni. Tehát nem szeretném, ha hagynánk. Ezen túl kell lépni és megoldani. Köszönöm. És október 23-án, tehát holnap 18-szor, akkor még egyszer itt felállítjuk a sátrat középen a Kossuth téren. Valószínűleg utolsó nap, amikor itt maradnak Éva meg Feri, akik nemzeti hősök, de 24-ig, október 24-ig estig tart a bejelentés, tehát ha bármi van, mint 23-án, 24-én is még lehet gyülekezni az embereknek. Meglátjuk, hogy kell-e a 24-i nap. Itt van Kocskoszti Klára is megjelent, aki a bejelentője ennek a tüntetésnek. Mondjál te is egy pár szót. Igen, én nagyon szeretnék elmondani, hogy Hajnal Jánossal vendégünk lesz. Balog István, hál' Istennek sikerült nekik rendezni a félreértést. Mindenkit várunk szeretettel. Nem értem, hogy az előbb miért írták azt, hogy mi ez Bolha Cirkusz, olvasnak. Nem róluk írtak, hanem a borulókat. Ja, azt hittem, hogy már. Úgyhogy mindenkit várunk, fogjunk össze, változtassunk. Most itt az ideje. Igen, Nóra rád írja, hogy ha nem akarunk Gáza sorsára jutni, akkor talpra a nép. Józsi Veres írja, hogy itt az idő, hogy ezt a tolvaj semmire kellő kormány ne tűrtsa magát. Így van, itt az idő, gyertek ide. Hogy is szeretne szót? Igen, üdvözlök mindenkit, én Deviza jó Hiteles. Hangosan, üdvözlök mindenkit, Deviza Hiteles vagyok. 2007-től elérkeztünk ahhoz, hogy már végrehajtó alatt van a lakásunk. Sajnos, rettegünk, félelemben élünk, nem tudjuk, hogy mi lesz. Minden reggelem úgy kezdődik, hogy most jön a levél. Este úgy megyek, hogy most jön a levél. Rémület. Már mindenre gondoltam, csak arra nem, hogy most túlélünk ezt. Túl kell élni. Na most, ma délután, nem délelőtt, mert már délután indultam ide, parlament elé, mert kijövök. És bekapcsoltam délen át az internetet, a Facebookot, olvastam a dolgokat, és közben megy az oldal, és ki van írva, hogy a Lahajúza téren a hajléktalanokért tüntetnek, a fiatalok fekszenek az úton, a téren, papíron, elterülve. Én odaírtam, ha ennyire féltitek a hajléktalanok, akkor gyertek ide is ki, mert mi is hajléktalanok leszünk. Akkor miért nem jönnek ide is ki? Fiatalok, gyertek ki, anyátok, apátok veszélyben van, gyermekeitek veszélyben van, ez a kormány nem fog segíteni az iskolán, nem fog segíteni óvodán, senkinek nem fog segíteni, már elrendezte őket.
Tessék odafigyelni, adjátok tovább. Mindenkinek átadni az üzenetet. Holnap délután is gyertek ki, könyörgöm. Én is ki tudok jönni, más is ki tud jönni. Nem mással kell foglalkozni, hanem mindenkivel. Fogjunk össze. Emberek, ébredjetek már föl, könyörgöm. Közben azt van, Dorogi Éva írja, hogy nem csak a kilakoltatásokkal van baj, hanem miután kirakják az embert, ellopják javait, utána egész életében fizeti azt az adósságot, ami már nem illetné. Az államnak pont arra pénzre van szüksége, amit a kis emberek jövedelméből el tud lopni, vagy le tud vonatni. Teljes elnyomorítása folyik a magyar nemzetnek, írja. Én nekem volna még, hogy hozzászólásom, hogy nekem nagyon furcsa, hogy hirtelen ez a hajléktalanság bejött törvény, hogy meg akarják szüntetni. Ez nem egy elterelő hadművelet a devizakölcsönösökre? Hát, hogy elátszódjanak azok az emberek, akiket kilakoltattak, azért most ez olyan dolog, hogy mindenki a hajléktalanokkal fog foglalkozni jelen pillanatban, minket meg háttérbe szorítanak. Akik 2007-től várjuk, hogy legyünk már szabadság. Hol van a szabadság? Most legyen már. Bőlem, az egészségügy is. Egészségügy, minden. Hát nincs fogam, nem mutatom a fogamat. 500 000 forint lenne a fogsorom. Tessék! Miből? Rengeteg orvos jelzik a rendszerből, több mint 300 olyan körzeti orvosi állás van, amit nem lehet betölteni már régóta, és a nővérhelyzet az még rosszabb, nagyon sok nővér ment el külföldre dolgozni, és 2022-ig egyre kevesebb nővér lesz, mert akik most még dolgoznak, idősebbek és nyugdíjba fognak menni. Tehát 2022-ig folyamatosan csökkenni fog a kórházakban dolgozó nővérek, és azok, akik otthon ülnek, bármikor lehetnek betegek, elég egy kicsi probléma, lábtörés, nem is kell rákra vagy ilyesmire gondolni, komolyabb szívbetegségre bekerülön majd vagy te a kórházba, és akkor nem lesz, aki áttálazzon. És ez azért van, mert nem jössz ki. Tehát ne csak az, abban gondolkozzunk, hogy vannak, akik devizahitelesek is miért vették föl, nem csak a devizahitelesek vannak problémában, mindenki adósodik el, az államadóság miatt az is adósodik el, aki nem vett fel semmilyen kölcsönt, de a legtragikusabb az, amikor beteg leszel, vagy önbeteg lesz, bemegy a kórházba, és nyomja a csengőt, és nem jön a nővér. És akkor fognak önök rájönni, hogy lépni kellett volna időben. És nem is törődnek a beteggel. Én nekem van egy élő példám, egy betegség. Kórházban voltam, mellettem egy rákos asszonyka volt, ez a zsák volt neki, amiben a vizelete folyik. És hajnali 5 órakor szól nekem, hogy ír, Marika, szóljál már 5 óra, 6 óra között hajnalban nővérnek, mert már annyira feszíti a hólyagomat a vizelet, hogy már nem bírom. Kimentem, és olyan sok a nővér, hogy nem értek rá lecserélni a teli vizeletes zsákot. Én vettem le a tiszta kezemmel, ami hajnali 6 óra, 7 órakor volt, és én segítettem a szobába, a betegeknek poharat vittem, vizet vittem, mindent, amivel lehet. Ez a cél, a jövő cél, hogy most már egymásról fogunk segíteni a kórházba, hogy gyógyszert vigyek be, mindent vigyek, kanalat vigyek be, étel, leves vigyek be, már mindent vigyek be. Tehát 2022-ig ez a helyzet, ez romolni fog, és azt mondom, hogy itt van Éva, ti nem is autóval jöttetek föl, tehát igen, nincs is autótok, úgy nincs, jöttetek föl busszal, tehát aki vidéki, igen, az busszal is föl tud jönni. Vegyetek példát, ők, róluk, ők egy nemzeti hősök. Kedves német Éva és a férje német Ferenc, augusztusban is a hőségben, 50 fokban itt voltatok több mint 2 hétig, és most is, akkor már kicsit hűvösebb. Mindenkinek az ő példájukat kell követni, ilyen elszántan, határozottan kell összefogni, kisfalvakból is fel lehet jönni, és ki lehetett volna sátorozni, de aki ideig nem tette azokat, legalább holnap, október 23-án várjuk 18 órakor itt a Kossuth téren. Igen, parlamentnél. Rádi Nóra írja, ez fontos dolgok, azért most nagyon megint kezd elterjedni, amit ugye Simon Peres mondott 2007-ben, ez nagyon fontos. Vagy az izraeli eredetileg hazátlan, meg nem tűrt vándornép volt, már a hazánk az övék. Igényt tartanak földünkre és vizeinkre. Hát ugye azóta Orbán Viktor szerződést kötött, testvérpárti szerződést az izraeli szélsőjobboldali miniszterelnök Benjamin Netanyahuval, akinek volt ugye az izraeli szélsőjobboldali pártja a Likud.
Aztán Netanyahu a világ leghírhettebb kampánytanácsadóját, személyes belső tanácsadóját, Arthur J. Finkelsteint ide küldte Magyarországra, aki megnyerte Orbánnak a kétharmadot, azzal a propagandával és azokkal a rengeteg titkosszolgálati módszer, amit közben a Mossad elkövetett. És Finkelstein el is dicsekedett a honlapján már 2010-ben, hogy ő nyerte meg Orbánnak a kétharmadot. 2014-re úgy leszámoltak a demokráciával, hogy akkor már nemzetközi, jól emlékszem, Ebesz volt az, aki először erre legalábbis én tőlük találtam meg először. 2014-re mindössze 4 év alatt 800-nál több törvényt hozott Orbán a diktatúra kiépítése irányába. És az a kampány, amit a Finkelstein folytatott ugye az Orbánnal, az meg lehet ismerni, aki utána olvas Finkelsteinnek, hogy a világ sajtóban más országokban is pontosan ugyanezt a kampány nyomta, pontosan ugyanígy nyomta ezeket a kampányokat. Tehát ezek, amiket a Rádi Nóra ír, ez nagyon fontos, és ma már ezt nem mondják antiszemitizmusnak se, nem a zsidó faj ellen van, hanem hogy egyszerűen olyan politikai tényezők vannak, amik, tehát mint a palesztinoknál, ugye ott sokkal rosszabb persze a helyzet, de hasonló. Ugye Peres eldicsekedett azzal már 2007-ben, hogy milyen jól mennek a dolgaink, fölvásároltuk Magyarországot, Romániát, Lengyelországot, és pedig, hogy milyen kicsi területen vagyunk, és milyen kevesen vagyunk abban az országban, mint az Izraelben. Tehát ezek nagyon komoly dolgok, ezek érdekel. Most nagyon sok hozzászólás, nem tudom mindent beolvasni, még ott leragadtunk. És azt gondolom, hogy a választási problémákkal is foglalkozni kell. Én nem tartom legitimnek ezt a kormányt, a kétharmadon, hogy megszületett. Ugye tudjuk, hogy 10 óra után már nem lehetett a Nemzeti Választási Bizottság honlapján semmit se látni. Információk jöttek arról, hogy a technikusok kérték az ellenzéki pártok képviselőit, hogy menjenek be, ellenőrizni az adatokat, mert változtatják, cserélik meg az adatokat. Én nem voltam ott, én ezt nem tudom 100%-osan biztosan mondani, de az 100%, hogy nincsen civil kontroll a választási szoftver felett, nem lehet tudni, hogy mi történik, belügyminisztérium alá tartozik az egész rendszer. Igen, előtte is a pintéré volt, tehát a pintér szerzés. És amíg nincsen civil kontroll a választási szoftver felett, addig hiába látjuk az ellenzék, a MSZP beadott egy csomó kérdés, hogy kik léptek be a rendszerbe, a logokat adják ki, Gőgös, nem tudom, a keresztnevét az MSZP-től aláírta, beadták a Patya Andrásnak meg a Páfilónának. Én nem láttam, hogy valami válasz született volna, valószínűleg kaptak választ, de a válasz, hogy hányan léptek be, kik léptek be a rendszerbe, a választási rendszerbe, erről nincsen adata a civil társadalomnak, tehát csak az MSZP lépte ezt meg, de a választ nem mutatta be a közvéleménynek. Tehát az ellenzékre nem számíthatunk. Hiába van ellenzék, a pártokra már nem számíthatunk. Emberek, értsétek meg, egyharmadnál kevesebben van az ellenzék bent a parlamentben, akármit csinálnak, még ha a legjobb szándékuk is, akkor sem tudnak semmit se elérni. Ha azt akarjátok, hogy 2022-ig ez így menjen tovább, akkor ne gyertek ki, de azt akarjátok, hogy változás legyen, akkor gyertek ki legalább október 23-án ide a civilekhez, és egy nagy nemzeti egységet mutassunk föl. Mindenkit szeretettel várunk. Igen. Én nekem most jutott eszembe a választásokkal kapcsolatban. A választások kapcsolatban most jutott eszembe, mert áprilisban, amikor volt a választás, én voltam a bizottsági tagban. És 18 óra akkor leállt a rendszer. Eltűntek. Nem tudták folytatni a szavazatszámlálást, és később derült ki, hogy beléptek a rendszerbe, és meghamisították a szavazatszámlálási eredményt, ami jócskán felülmúlta a dolgokat, mert nagyon nem mondom meg a pártot, hogy melyiknek a részére volt jó, és már 7 órakor, vagyis 19 órakor már a Fidesz volt. És ott voltak kitéve, mert el volt mentve mindenkinek, aki ezzel tud foglalkozni, hogy legyen mondjuk, mondom, hogy csak 2 millió szavazó volt, ennyien szavaztak erre, már 19 órakor már nem annyian voltak 18 órai dátummal bejegyezve. Erről tudok. Elég sok mindent tudok sajnos én is, mert én foglalkozok sok mindennel, mert érdekel. Üdvözöljük közben Katiszani szót. Jó. Nagyon tengeren túlon van egyébként. 18 óra 30-kor többen voltak a választási adatok szerint szavazni, mint 19 órakor. Igen, ezt tűntöbb. Igen, ez a 2018-as választás. Most 2018 választás. Tehát itt valami nem stimmel, azt mondták, hogy az más helyen szavazók miatt nem van ez így, de
ez nem így van, tehát aki egyszer oda ment, hogy ő szavaz, akkor azt regisztrálták, hogy szavazott, ez nem változhat, nem csökkenhet le 19 órára, a 18.30-hoz képest. Tehát itt, aki elfogadja ezt legitim választási eredménynek, az a gond van, ő nem gondolja végig rendesen a dolgokat. És ez ebben kéne az ellenzéknek, és a civilek, hogyha sokan lennének itt a Kossuth téren, akkor még lehet, hogy az ellenzéki képviselők közül többen visszaadnák a mandátumukat. Én azt mondom, hogy aki visszaadja, az a következő előrehozott választáson indulhat, de aki nem adja vissza, nem jön ki egy nagy civil tömeghez, az a következő választáson nem is engedjen indulni. Az ellenzéknek le kéne mondania, nem kéne ezt tovább csinálnia, mert nincs értelme. Akármit adnak be, a Fidesz mindig leszavazza. Úgyhogy ki kéne jönni a tömeghez, de csak akkor tudnak kijönni, akkor fognak kijönni, hogyha itt sokan vagyunk, és követeljük, hogy az ellenzék adja vissza a mandátumát. Közben... Igen, híres lettél a... Igen. Amúgy itt van rajta, megmutatom, hogyha... Egy pillanat, oké, ennek meg persze, hogy azért lássák. Igen, hát a rendőrök igen, hogy jó, hát ezt azért nem kéne, meg hát azért ezt elég durva. Én beszéltem a Imrével, hogy neki is volt egy ilyen pólója, megbüntettek nem 5000 forinttal, és ráadásul le is vetették. De mire felbüntettek meg, hogy? Mert hogy a miniszterpezés értem ez, is, ez, hogy ez az becsületés, igen. Valami becsületés. A becsületével, igen. Nem tudom, hogy lehet becsülete egy népírtónak. Meg nem, egyébként azt neki kell bejelenteni. A politikusoknak többet kell elviselniük, tehát a kritikát el kell viselni. Szidni még lehet a politikus, szidni még lehet. És az, hogy te még nem Führer, még nem egészen... Befogod a szádat egy kicsit, amíg beszélek? Ő még nem Amíg beszélek, addig befogod a szádat egy kicsit. Pár szót szóltam volna. Tehát a politikusoknak többet kell elviselniük, a civil embereknek pont azért politikus. Pont erről szól a törvény, a... Maga a védelmük is, tehát a mentelmi jogunk is erről szól. Na, tehát hogy volt ugye egy, itt találkoztunk a Kossuth téren, meg ugye kitetted a közös fotónkat is, ilyesmi volt, Igen, és hát akkor ettől igen híres lett. Most is jöttem, lép jött a, tudod már néztek, mert valaki biztos leadta a drótot, hogy milyen póló vagyok, mondjuk igen. Le is ült már a levegő, de jövök, tudod már egyből, elnézést tudom, hogy személyigazolvány. Persze. Na persze, mert egyből kiszúrták, tudod, de engem nem büntettek meg, hát most én ezt nem is hagytam volna, hogy velem levetesse, vagy ez. Szóval nem is értem, milyen országban élünk, ez tényleg a Führer, vagy ki, hogy izélekem, lassan lelőnek, hogyha ilyen pólót fölvesz az ember, szóval. Valamit mondani akartál? Tessék, mondjál! Nem, nyugodtan, nem. Jó, most már most kiborultam egy kicsit. Közben akkor... Amikor torkál folytak, az, hogy kiborultam. Jó, oké, akkor... Na, egy pillanatra. Valaki ideül, akkor az beszélgetünk meg valamit. Közben ugye szó esett az egészségügyről, gondoltam, hogy akkor erről azért beszélni. Ugye volt most a 24.hu-nak az újságírója, ez a Budaörsi, vagy Óbuda, vagy Budaörsen van ez a Kálder Adolf szakrendelő, ahol ugye olyan botrány volt, és ettől nagyon kibukott a 24.hu újságírója, hogy 75 és 90 éves közvetlen rokonai akarta ugye vizsgálatra, rendelésre előjegyeztetni, és azt mondták, hogy nem, mert a betegek mit akar 75 évesen, meg 90 évesen, tehát ugye az Orbáni szellem, hogy az, és nem is adtak időpontot, nem voltak hajlandók megvizsgálni, ugye most ebből aztán van egy országos botrány, nem hajlandók időpontot adni nekik, mert azt már nem kell gyógyítani, mert 75-90 éves dögöljenek meg. Holott olyan panaszaik is vannak, tehát ami jelentős fájdalommal jár, ugye azt is kezelni kéne. De hát ugye az Orbán Kádár rendszerben azt tanultuk, hogy az időseket tisztelni kell, és az igazából eléggé élethalál volt, mert hamar kirúgták az általános iskolából is azokat, akik valami idősek elleni botrányba keveredtek. Hát Orbán mintha nem abban a rendszerben járt volna, nem ott nevelték volna, vagy túlzottan putli körülmények között nevelték, és ezért nem tanulta meg, hogy milyen európainak lenni. Illetve volt ugye ez a egyéb botrány, szintén egészségügyi botrány, a SOTE egyetemi hallgatóit fölösleges vizsgálatra küldték, ebből is most országos botrány van.
400 hallgatót ilyen maszekhoz küldtek, tehát valakinek a zsebébe kellett ott csúsztatni pénzt. 400 hallgatót állami vizsgálat helyett fölösleges vizsgálatra küldtek, és 10.000 forintba került a minden hallgatónak ez a dolog, úgyhogy valaki nagyon jól keresett, illetve a SOTE egyetemi hallgatóit küldték erre a fölösleges vizsgálatra, ebből most országos botrány van. És azért az arra emlékeztetnék, ugye én sok mindenféle személlyel és üggyel kapcsolatba kerülök, meg nagyon sok bírósági tárgyalás, amire semmilyen tudósítást nem adunk. Tehát például ennek kapcsán is mondom, tehát hogy rengeteg az egyetemista prostituált. Azért, mert nem tudják megfizetni az egyetemet, nem tudják magukat fönntartani, tehát Orbán Viktor látszik, hogy a putriból jött, mert igazi kurva gyárként működik. Tehát, hogy egyrészt ugye, és akkor még erre még rá bevezeti még a pénzdíjat is ugye az iskolákhoz, holott ingyen kell, tehát a nemzetet ingyen, nem munkaalapú társadalom kell, hanem tudásalapú társadalom és jóléti társadalom. Ezek egyébként egyetemi kategóriák, aki egyetemen tanul és olyasmiket tanul, az találkozik vele, most is egyetemi tananyag, tehát nagy különbség van a tudásalapú társadalom, ez a jóléti társadalom és a munkaalapú társadalom között. A munkaalapú társadalmak egyetemi tananyag, például, illetve kimondottan például a posztszocialista országok, amik anyagilag a békasegge alatt vannak, nincsen valódi demokrácia, nincsen szociális rendszer, hanem ez a munkaalapú társadalom. Sokkal szegényebb a másik berendezkedési társadalomnál, ugye a jóléti társadalomnál, illetve a tudásalapú társadalomnál, igen, mondja itt a kollega, diktatórikus berendezkedés sokkal élénkebb, egy párt, az emberek. Igen, szabad akaratunk. Ja, egy párt, illetve egy személy dominanciája és uralkodása és diktatórikus törvénykezése jellemző, ez a munkaalapú társadalom. De azért mondta Orbán, hogy nem jóléti, hanem munkaalapú társadalomra van szükség. Ugyanis azt akart ezzel mondani, és ez egy ilyen tananyag, tehát agymosás a lakosságnak, hogy ti csak dolgozzatok, és nem lesz soha jólétetek. Nem jóléti, hanem munkaalapú társadalomra van szükség. Igen, modern rabszolgaság, mondják közben. Tehát Orbánnak nem kellene gyártani, ugye eddig is nem tudtak megélni az egyetemistek, és elmentek prostituáltnak, tehát a jövő értelmisége aznak egy jelentős része kifejezetten a kurva létből jön, a prostituáltakból, 20.000 forintba kerül egy órára. Igen, aki? Világhálón is, aki ebből él. Ugye legugasz egy kicsit, mert nem tudnak, persze, az így volt az izé. Igen, azt mondja a kollega, kicsit lejjebb tudsz jönni, mert a fénybe lesz a nagyban. Persze, menjek. Ha le tudsz gugolni, ja, igen. Van ott egy szék is, az jobb, hogyha nem pont, akkor... Igen. Úgy, üdvözlünk mindenkit, amúgy Hírháttér Multimédia Hír Arena online élő közvetítés. Magdolna Maja Ramsi Csirő, jól beszél Szárpi. Vivien Zeke, szerintem Orbán Viktor nem volt mindig ilyen, eleinte jó ember volt, háttérhatalom mozgatja, mint egy bábot. Igen, nem volt ilyen, de egyébként sose volt jó ember, pont az első Orbán kormány alatt én dolgoztam bele. Erzsébet már akkor is nagyon szarember volt, de én egyébként először, tehát én úgy kerültem a közelébe eleve, hogy hittem benne. És azért választottak ki. Hát mind nagyon sokan. Többek közül. Erzsébet Komonyi írja, büszke vagyok, Árpi, a tudásodra, tiszteletem. Üdvözlünk titeket. Erzsébet Komonyi, igen, kicsit hangos a háttér zaja, próbálunk vigyázni. Ha valamilyen közvetítés gond van, akkor szóljanak. Oké? Okay. Akkor mondj. Hát, hogy akkor nekem is. Közelebb jössz? Valamit jobban, mert ide is jó? Ülhetsz nyugodtan, mert akkor ha ide ülsz. Ja jó, az jobb, akkor már. Mert nem kell nyújtózkodni, oké. Okay. Hogy nekem is van egy ilyen, ugye én is főiskolára járok, és ott is van ilyen ismerős, aki abból él, mint hát ebből él, ugye. De most már nem is szégyeli. Hát, lány minden, vagy fiú? Fiú, ebből él. Mm-hmm. Hát a fiúk meg kimennek külföldre. Hát egyszerűen vicc, nekem minden csak másik ismerősen. Csak mindjó vagy lányokkal fekszik fel, vagy... Mindkettő. Több pénzt tudod épp, mi fizet. Általában ugye, ha nővel az nem fizet annyit, ugye, ha... De még olyan is belemegy, hogy több férfi van. Mert az még jobban fizet. Közben de... beolvasom, jó? Mert ehhez jó, kapcsolódik. Persze. Yeah. Szóval nekem rengeteg ilyen ismerősen van. És mi nem jelenik? Nem lehet máshogy, persze, hát érvényesülni ebbe az országba.
Rádi Nóra írja. Igen, ismerek egy leányt, aki az egyetemet otthon úgy végezte el, hogy prostituálkodnia kellett. Most, mikor mondtam neki, hogy itt Angliában állami támogatásból tanulok Skype-on, zokogott. Szegény tönkre van lelkileg pszichológiai problémái miatt, az elvégzett szakmában dolgozni se tud. Igen, az egyébként utólag sokszor pszichológiai probléma, akkor is, meg utólag igen, is. Igen. Egyébként azok a lányok nagyon felnőtté válnak nagyon hamar, meg nagyon éretté lelkileg. Én azt tapasztaltam, hogy a prostituáltak egyébként. Meg én azt a rendes és szakmának ráadásul... Főleg már ebben az országban, tehát hogy ahol Orbán, tehát, és ő arra kényszeríti a leendő értelmiséget, hogy elmenjenek kurvának, így mondom, van. 20 ezer forintba így kerül, van. Lehet rendelni őket az internetre. Így van, mint őt is. Nekik én is van, tudod, a hirdetése, és ráadásul mondom, az a nagy baj ezzel, hogy ő is, mert ő abból fizeti, tudod, a igen, tandíjat. Igen, te most egy fiúról beszélsz, csak azért mondom, hogy nem figyel mindenki igen, mindig igen, rendesen, és, igen, meg, és abból fizeti a tandíjat, tudod, uh-huh. És akkor... De mondom, rengeteg ismerősöm kimegy, itt hagyja, mint lakatos, tudod, mint festő, inkább elmegy innen, mert ott 15-szor annyit kap, mint igen. Itt ebbe az országba. Itt nem lehet egyről a kettőre jutni, hogyha nem az Orbán Viktor veje vagy, akkor nem jutsz itt sehova. Szóval itt nevedet ebbe az mondod, országba. Persze, Véres László. Véres János, ugye, de az a harmadik nevem, vagy a Facebook ezt így. De Béres János, Véres. Ja igen, itt az Orbán neve, igen. Ez a... Igen, és igen, miatt megzártak is a rendőrök. Persze, most jöttem, ugye még akkor nem volt ennyire hűvös, mert ugye leültem még. Magdol Maja Romsics írő, szuper a pólót felirat, nagyon találó. Épp mondtam amúgy, hogy ezt valahogy így árulni kéne, mert rengeteg ember odajön hozzám, hogy hol lehet ilyet kapni, tudod, meg írják is Facebookon, és mondom, ezt valahogy nem tudom árusítani kéne, csak én nem vagyok ebből jártas, de valaki ebből nagyon nagy üzletet jó, lehet. Jó, nekem van, mondjuk hogyha csak megrendelésre dolgozik. Igen, igen, hogyha tudsz, akkor... valaki erre egy póló bizniszt nagyon nagy, építeni, nagyon nagy, igen. Akkor van benne. Hát mondom, körülbelül 50 levelet kapok, meg írják is, tudod, kép alá, hogy nagyon jó, hol lehet kapni. Meg ugye tüntetéseken, tudod, jönnek oda, és akkor kérdezgetik, hogy hol lehet kapni. Oké, van akkor még másik, mondjuk, igen, jó a felirat, írja a Magdol Maja Romsics, Nóra rád írja, hogy vennék belőle. Már lájkolják is, már ketten lájkolták, most írt ebbe a pillanatba. Azért megmutatnám gyorsan a hátulját is, hogy lássák. Jó, okay, azért leveszem, annyira nem vagyok úgy, hogy nagyon fázol. Igen. Hátulról is meggyőző a propaganda. Ezzel kéne kiplakátolni az országot. Egy ilyen transzparens kéne is. Ja, ja. De azért hozzáteszem, a geciből lehet ember, az Orbánból már nem. Igen. Szóval ezt hozzá akartam tenni. De egy olyan geci, amiből soha nem lesz. Igen. Hulassák. Maja Romsics írja, hogy csináltatok én is. Közben akkor beszélünk, akkor van így ilyen, hogy a hajléktalanokat, ebből most ez rendesen fölhergelte az embereket az Orbán. Ugye a hajléktalanoknak börtön jár, hogyha háromszor kint van. Láttam egyébként, hogy kint maradt véletlenül az újságíró igazolvány, és akkor megy egy közlekedő kerékpára, és tehát a rendőrökkel találkozik az ember, találkoztam olyankor, aztán később már elrejtettem, mondom, hogy úton útfélen rendőrök, mert bírságon üldözni kell a hajléktalanokat, és ugye a mi pénzünkből most ezért rengeteg rendőrnek ez a legfőbb munkája nagyjából, hogy üldözi a hajléktalanokat. Tehát, hogy szégyellik, tehát én azt láttam, hogy szégyellik a rendőrök, hogy ezt csinálják, meg ugye akik nézik a Facebookon is, hogy lehet látni már ilyen igazoltatásokat, ugye, amikor egyes emberek mobiltelefonnal fölvették, tehát hogy ott is látható, hogy szégyellik, hogy ezzel, igen, zavarban. Ezzel a szemét Orbáni tróger putris, enyveskezű putris görény munkával megbízta őket, ez a tetű. És hát nem büszkék. Így van, hogy rúgjunk bele még egyet az esetekbe, de a bűnözőket megvédik. Mondtam volna a rendőröknek, tehát hogy én arra vágytam volna, hogy elkapok egy ilyen esetet, és valahol, és akkor rögtön bekapcsolok egy élő adást, és akkor ottan elkezdek kiabálni, ordítozni a rendőrökkel, hogy keressetek magatoknak rendes, tisztességes munkát, keressetek magatoknak, ne ilyen Orbán. Na épp ezt akartam. Na akkor majd durvábban fogom igen, mondani. Igen, hát épp ezt akartam mondani, hogy oké, szégyeli,
de mégis minket baszogatnak, mármint ugye a civileket is, meg mégis a hajléktalanokat vegzálják. Hát most a szégyeli nem kötelező, meg ugye a kilakoltatásoknál is ott vannak. Hát Rádino, így van, kilakoltatási asszisztensnek hívják legújabban őket az otthonvédők, mindenféle otthonvédő szervezet. Nóra rádióra is sok rendőr leszerelt, már túlóra pénzt se kapnak, elvette oldan a túlóra pénzüket, és akkor ilyen hülyeséggel hogy a hajléktalanokat baszogatják. Aha. Tegnap pont láttam ott lenne a utcában nálunk is. Öt készenléti, mint valami bűnözőt, tudod, öt készenléti ja. ment rá egy ilyen esetlen földön fekvő hajléktalanra. És na, akkor ez, vitték be, öt minden, készenléti. Persze, hát a mi adónkból van, ja. persze. Nem, és ez ugye ez a legfontosabb, ahelyett, hogy ugye azok az ügyekkel... hogy azokkal az ügyekkel kéne inkább foglalkozni, amik ugye a sok korrupció, meg a sok... Ja, bocsánat. Bűnözés, amit csinál a Fidesz, inkább azokkal kérek. Magdolna Maja Romsics írja, hogy Árti, minden tiszteletem a tiéd, imádom a szabad szólásaidat, köszönjük. Magdolna Maja Romsics egy híres otthonvédő, egy otthonvédő is, meg aktivista minden téren. Igen, oké. Okay. Miért nem állnak a nép mellé, amit a rendőrök kérdezi Rádi Nóra? Nikolett Nemes azt írja, hogy a rendőrségnek sincs joghatósági körük. Szóval nem tudom pont mire ért, de mindegy. Bevonták a működésüket. Hát ugye ők azt csinálják a rendőrök, amit mondanak nekik. Majd egy eligazítás, aztán nyilvánvaló, hogy mert én még nem hallottam vissza, de majd visszafogom, mert vannak megfelelő ismerőseim, csak nem beszéltem. Tehát, hogy biztos vagyok benne, hogy egyébként nagyon reklamálnak a rendőrök emiatt, hogy ez a szemétláda ilyen hülyeséggel bírja, bízta meg őket. Erzsébet Komonyi azt írja, hogy nem kötelező Orbán patkány imádójának itt lenni, valakire írja ezt, azt nem olvasjuk. Igen. Takarítás van. Valakit ugye itt... Ja, hogy megint van. Igen, valakiről azt írja, nem tudom, hogy valakiről azt írja, hogy egy fideszes, és akkor egy Bibi-e, bocsánat, kínatlan, ja. A föld alá elbújnék a helyedbe agymosott. Jó. Rádi Nóra kérdezi, hogy viszik a hajléktalanokat a FEMA táborba? Mennek a stadionok. Kállai Kálmán írja, hogy imádunk. Józsi Veres írja, hogy Árpi, a rendőrségnek nem ez lenne a dolga, hanem a valódi bűnözőket kéne letartóztatni és börtönbe zárni. Hát igen, hogyha minden magyar idő... is kéne ahhoz valamit nyújtani, hát mert igen. Ugye már ezer éve nem csinál semmit. Hát azon kívül, hogy ugye már annak igen. idején eltussolta az olajügyeket, ő volt az, aki igen, lezáratta Orbán megbízására, és sok minden volt. Józsi Veres írja, hogy Árpi, a rendőrségnek nem ez lenne a dolga, hanem a valódi bűnözőket kéne, azt már most olvasni, hogy börtönbe zárni, ugye? Tóth Béla azt írja, hogy a rendőr is hibás, hát abszolút nyilvánvaló. Persze, én ezt a mocskos munkát biztos nem csinálom, ez egy népellenes. Hát ez olyan, mint az, hogy mit tudom én, buszellenőrnek sem kötelező menni, az még régen. Tehát az soha nem volt, még az ki volt így véve a munkaügyi központokból is, tehát hogy aki nem akart menni, azt nem kényszerítették, tehát nem volt feltétel, mert annyira tróger munka. Az, hogy a rendőr is ugye 2006-ban egy rendkívül tróger munka volt, ugye az október 23-ai sortüzek, csontörések után, és akkor mondták, emlékszem, hogy idős emberek is odaálltak a rendőr, hogy miért nem keresel magadnak tisztességes munkát. Ja, most tetszem hozzá, hogy nem ide tartozik, én kim voltam 2006-ban is. Mónika Demján írja, szóval hogy tisztelet nektek és köszönöm a sok küzdelemért. Mindenki mondja, hogy ilyen gyurcsányista, meg olyan sorosista, itt nem arról van szó, ott is tudod, ez a... Én nem azon a székházas gyújtogatáson voltam, én ami utána volt, az, amikor elvertek ott a kizébe minket is elvertek, szóval... Hát igen, az is egy mocskos munka volt, külföldit elvertek, meg hazamenő embereket, mindenkit, akit láttak, ütöttek, vertek. És ugye ott is az volt, hogy hát menjél haza, a sarkon meg már ütöttek, vertek. Figyelj, én voltam ebben, nem akarok mennyire visszamenni az időben, mert hát ez régen volt, kell az ellenzék, minden, mert én megmondtam, hogy én voltam az első, aki azt mondta, hogy ezért életfogytiglan jár, és ez terror cselekmény. Igen, de láttam, igen, a régi videó úgy jött vissza. Igen, volt olyan, ami egyébként olyan... videó is, amit elkészítettem, a 10 büntető törvénykönyvi paragrafot elsőként állítottam össze erről az ügyről, és tudni kell ugye a statisztikákról, hogy a YouTube videóknál is, meg mindenféle videónál is így belenéznek, és általában az eleje az nagyon nézett, aztán leesik, és akkor valamennyien nézik. És itt az volt a helyzet, hogy ez az össze, nem néztem persze minden statisztikát, de feltűnő volt, hogy kevesen látták, mert nagyon hosszú és szakmai anyag, tehát egyedül ezt előadtam, én voltam az ötletadó, és
Viszont végignézték. Alig volt olyan, aki nem nézte elejétől végig, ott volt a statisztika. Nem az, hogy belenézett. Megnézte, igen, és aztán ebből dolgozott egyébként, többek közt ebből a Völgyesi Miklós, a legfelsőbb bíróság bírója is, aki ugye aztán, ha jól emlékszem, talán ő volt az, aki aztán az úgynevezett fősodratú médiában is ezt előszedte, és akkor onnantól kezdődött ez a dolog. Jó. Alex Kovács írja, hogy nagyon fasz a pólód, több ezeret kéne csináltatni. Ez volt járkóra neked, hogy valami ügyködned valamit, ha tudsz valami ismerős, mert tényleg lenne rá rengeteg. Van ismerős, megkérdezem tőle, de igen, hogyha lehet, valójában... nem tudom, hogy ezt igazából lehet, mert tudod, ugye a rendőrök így is... Lehet mindent. Aztán, mert most mondta a címre, hogy de figyelj, olyan pólókat nyomatnak, tehát amik... na jó, mindegy, nem mondom. Olyan durva. Hát igen, igen, tehát ami viszont nem legális, és azok is azok ja, nagy tömegben kellnek el az hát most ebben meg most, ebben szerintem ez semmi, a legális, hát mert ezért az Orbán ebbe... tehetne ellened a feljelentést, de mármint, hogy hát de... becsületsértésért, de ő nem fog tenni, mert nem akarja, hogy túl híres így legyen. Amúgy meg Árpi, hogyha én ugye ezt fönt van, szóval külföldiek, mikor ránéznek és röhögnek, mert tudják, ezt külföldön is lehet kapni, ezt a fönt a zoom.hu írta, hogy ott is árulnak. Szóval ezt rendesen árulják, ezt a póló. Szóval ez most minden egyes ember följelent, vagy akkor hogy érted? Ezért nem értem, hogy levett. Zeke Vivian-nek válaszolgatnak itt, hogy valami fideszes üzében, hogy lehet, hogy föntebb volt, csak úgy át kell görgesni, lehet, hogy nem tudod, hogy jaj, ebben az országban mindenki tetű, csak Orbán nem, majd csak el lesz szakos vajtszer, csak írja neki Alissa. Most is jöttem, több pozitív volt a visszajelzés. Nem. A fideszesek általában így, látszik rajtuk, tudod, hogy nagyon néznek, aztán amikor ránéz, akkor egyben elfordul, igazán gyáva szarok, visszatérve a fideszes ezekről. Ilona Szolcmán barátunk írja, hogy mi értelme van a bírságolásnak, ha kenyeret sem tud venni. Igen, és ugye itt az vagy a bebörtönzéssel, a lesíteléssel ráadásul egy csomó közpénzbe kerül, tehát hogy sokkal olcsóbb volna, akkor elszállásul, mint egy normális körülmények közé. Vagy elveszik, ugye ele van a nem tömegszállásra, hanem azért. Meg ugye oda benn ki tudja szállni, mit csinálnak. Az albérlet lényegesen olcsóbb, mint a börtön. Mert kék közé kerülnek, így van. Meg ugye a Vivian Zeke, várja, Vivian Zeke írja azt, hogy nem tudom, hogy mit írt, vagy mire buktak rá, de válaszol, hogy kedves Erzsébet, én nem vagyok agymosott, te vagyok, az te vagy, az a gyűlölködés nem megoldás. Szerintem vannak egyébként, nem gyűlölködés, de egyébként vannak ennél súlyosabb dolgok, ilyen például Orbán Viktor, tehát hogy ellopni úgy gondolom, hogy összemérhetetlenül súlyosabb, például mondjuk évente 1400-1800 milliárd forint európai uniós pénz, vagy például előidézni miniszterelnökként, tehát a legfőbb szolgaként, ugye a miniszterelnök jelentése ez, előidézni minden magyar idők legnagyobb külföldre menekülési hullámát, többen menekültek el Orbán rendszer elől, mint a világháborúk során, illetve 1956-ban és utána, és akkor meg a 10 000 öngyilkosság okozása is sokkal súlyosabb dolog, tehát hogy erre mondjuk szerintem nincs az a szó, nincs az a beszólás, amit ilyen esetben lehetne eszközölni, vagy amikor most volt ugye ennek az orvosnak az esete, akit kirúgtak, és ugye meghalt. És, nem, hogy nem kívják, volt. Nem az a helyre, akit... Az a szív. Igen, most nem jut eszembe a neve, és tehát, hogy ott csináltak vele interjút a TV2-ben, szólalt meg először. Hát ott aztán nagyon szép, ott olyan szép egységesben, hogy na, most akkor fideszesek, láthatjátok, hogy hazaárulók és gyilkosok vagytok, ilyen gyilkosok is vagytok, ti hazaárul. Tehát, hogy annyira, teljesen pártfüggetlenül, annyira kidomborodott abból az interjúból az a dolog, hogy... Tehát igazából a gyilkos tömegmészárlásokra nem nagyon lehet szavakkal ember, elég durván válaszolni. Hát rengeteg ember megy ki. Hát csak nekem mondom az ismerőség körei 80%-om a Németország, Anglia ugye, mert mindig hangoztatja ugye a Fidesz, hogy
fuha migráns így meg úgy, mégis ott vannak Németországban, Angliában is. Tóth Béla írja. Meg nem azt mondom én se, a migrációt én se, meg szerintem, de hát 98%-a el is utasította a migrációt, hogy volt ez a marhasság, ugye. Szóval, ez, mert de mindig ezzel operálnak, és a fideszesek ugye ez az egyetlen érve, igen, hogy a migráns, meg a soros, migráns. Már gondoltam egyébként, hogy a beállítom csengő hangnak egy ilyen összevágási soros migráns, akár ha ez fölzeng, hogy Orbán dumál, igen, nekem van egy ilyen migráns számom, soros, hogy... soros gőr, migráns... Nekem van egy ilyen számom, hogy soros, ez az izé. Tóth Béla írja, hogy ha rendőr lennék, megtagadnám a parancsot. Na, biztos így volt van. Is ilyen, így csak van. Az a gáz, hogy nem nagyon állnak nyilvánosság elé. És egyébként engem is főleg volt rendőrök kerestek mindig. Tehát, hogy aktív rendőrök igen fosósak. De mit fél? Magdolna Maja Romsics írja, hogy mellénk állnak, ha sokan lennénk, ezt ők mondták már, mint a rendőrök. Azt igen, ezt hallottam. Kálai Kálmán írja, le a kalappal előttetek, jobbak vagytok, mint a Fradi. Ja, hát én a Fradit Fradi amúgy se szerettem. Én azt nem szerettem. Jó az a Fradi. Igazából a Fradi drukkereknek azt az erőt, amit mit tudom én... ezért balhikra fordítanak, azzal már rendszert lehetett volna dönteni. Hogyne, igen. De amúgy ott is van, képzeld, nekem van ismerősen körülján szóló, és ők se szeretett az Orbán. Szóval még vannak azok az agyhalott, tudod, azok a nagyon idióták, akik tényleg, de tényleg a legtöbb ott is utálja őket. Szóval a kispesti már csak eleven felcsút. Rádi Nóra írja, kicsit fradistább stílusban is, hogy BKV ellenőrökre allergiás vagyok, megkóstoltatnám velük az acélbakancsomat. Ja, egyébként igen. Ausztriában beszéltünk magyarokkal, most kint voltunk Ausztriában pár héttel ezelőtt, és tehát ők azt mondják, hogy ők nem láttak még ellenőrt, tehát például a metróban. Ausztriában? Aha. És ezért... Beléptető rendszer nincsen ott? Nincsen. És az van, hogy ott fekszenek egyébként a hajléktalanok, lenne a metróban, tehát hogy ez egyébként a toleranciának a jele. Tehát az, hogy... Nem az, hogy még belerugunk egyet. Igen, tehát egyrészt ugye Ausztriában olyan fizet... Egyrészt alacsonyabb, tehát a fizetéshez képest mérhetetlenül alacsony a bérletnek az ára. Ezért minek ellen úgyis hát megveszik az emberek, és meg jó fizetésük van, olyan, mint a becsület kassa. Amit mondtál a múltkor, hogy ez ilyen alap. Így van, olyan, mint a becsület kassa, tehát hogy miért ne fizetnék ki azt a kevés pénzt. Másrészt pedig, akik szegények és nem tudnak fizetni, vagy az a kevés, aki nem akar, azt meg nem fogjuk üldözni és balhézni, mert ez az osztrák állami hozzáállás. És ott fekszenek a metróban lent, ahol már régen fizetni, tehát átmegy az ember rég, és lent a metróknál a hajléktalanok, és ott koldulnak, tehát lent. Elképzelhetett, hogy Magyarországon ilyen legyen, és az egy jóléti társadalom. De elképzelhetett, hogy ilyen, mert az Orbán az meg be kell börtönözni, meg azt is, aki nem fizet, azt is, annak el kell venni a lakását, akit izért, tehát hogy egy alapvető tolerancia különbség van. Látszik, hogy Orbán a putriból jött, látszik, hogy honnan, látszik, hogy ütötte vágta az apja. És rajtunk látszik, hogy meg. Rengeteg gyerekkori lelki sérülése van. És a népen bosszulja. És most ugye így van, és a népet veri emiatt. Így van, amúgy igen. Ja, és teszem hozzá a BKV ellenőkre visszatérve. Nikolett Nemes, aljas népírtó banda Orbán rezsimjére, igen. Hogy olyanok általában a BKV ellenőkre megfigyelitek, akik életében nem vett őse. Valaki be de ugye oda már fölvesznek, 8 osztály alatt fölvesznek, ugye mindenkit fölvesznek, épp ezért, mert ilyen mocskosak. És szóval olyan emberek kérik néha a jegyet, hogy az ember így el van képekben. István Nagy írja, hogy ember csak így néz. Hogy tegnap vagy akik teljesen alkalmatlanak, jó piáról ebben. Így van, ja, és ugye hozzájuk is köthető amúgy már gyilkosság, nem tudom, tudtok-e róla, mert én például utaztam a buszon ott a 107-esen, a Hungária körúton, leszálltam, és ugye vegzálták, akinek nem volt vélet, egy ilyen idős nő, és ugye az meg úgy megijedt, hogy átfutott, nem figyelt a busz, és jött az autó, elütötte. Szóval na most ez mi? Hát ez valami, milyen országban élünk? Ott is összevertek ellenőr is. Jaj, és teszem hozzá, akit összevernek. Én csak annyit szeretnék mondani, hogy tényleg elég már ebből az egészből, amit folyik ebbe az országban. Most lehet, hogy a elterelő hadművelet a hajléktalanok felé, de ezt tudni kell, hogy kegyetlenül megalázzák őket, megkurcolják. Amúgy is a társadalom kitaszította őket, és még egy jó nagyot rúgtak beléjük. Hogy tegyünk rendet, fogjunk össze, békesség, szeretet. Nem kell az, hogy én ilyen párt, olyan párt. Én is, mint
civil magyar állampolgár vagyok itt, ezért is van az, hogy Hajnal János jön, ő is mond beszédet, Balogh István is, és aki akar, bárki, fogjunk össze, nem kell ellenségeskedni, minden problémát meg lehet oldani, de ahhoz tömegkel, a rendőrség is átáll hozzánk, ha itt a tömeg, segítsünk magunkon. Már nem azt mondom, hogy gyertek nekünk, segítsetek, Magyarország, segítsünk magunkon. Csak ennyit szerettem volna. Közben akkor valaki még mond hozzáfizet? Egy kis olvasói levelet is olvasunk akkor, hogyha... Meg hogy tényleg ne a pártokra váljunk, hogy majd ez meg az, hanem jöjjünk ki. Oké, kis olvasói levelet, mert már nagyon sok van. István nagy írja, hogy tegnap olvastam a neten, a Kőbányai Baptista szeretett szolgálat fogad be hajléktalanokat. Igen, vitatkoznak a Vivian Zekével. Jó, oké, nézzük egy ilyen. Tudod, hogy kell mi belül kihúzni? Igen, jó. Bemásztam? Kicsit el. Igen. Hú, mennyi van? Most el. Na. Magdolna Maja Romsics írja, ez a legutóbbi bejegyzés. Hajléktalanokat beviszik a rendőrök a szállóra, de minek, ha reggel 8-kor el kell adja a szállót. Ha nem lehetnek az utcán, akkor hova menjünk? Ez egy komoly probléma, mert tehát kidobják őket, kora reggel felébresztik, mint a fegyházban. Igen, kidobják őket az utcára, és akkor, hogyha lefekszik, folytatja az alvást az utcán, akkor meg elviszik a rendőrök, és akkor az is a mi pénzünkön van, hogy őket ellenőrzik a bűnözés felszámolása helyett. Meg az is, hogy a sitten aztán tárolják őket, és sokkal olcsóbb egyébként az albérlet, mint a bebörtönzés és a személyzet, meg igen, tehát minden. Tehát nem az olcsó emberséges és észszerű megoldás kell. Bár amit te mondtál, ugye, hogy két hetente termeli ki a kormány azt a 30 ezer hajléktalant, aki volt 2010 két előtt. Igen, ez egy nagyon fontos statisztika, tehát hogy 2010 előtt a statisztika szerint volt 30 ezer hajléktalan, most havonta 4500 az önkéntes lakás elhagyások száma, és e fölött van még a kilakoltatások száma, ami kevesebb. Tehát az önkéntes lakás elhagyók száma, az lakás elhagyások száma pedig nincs benne a kilakoltatási statisztikában. Ez havonta 4500-5000 körüli. Ez azt jelenti, hogy 10-15 ezer ember, mert házanként, lakásonként 2-3 emberrel számolva, ennyien veszítik el havonta. 10-15 ezer ember az ingatlanát, ami azt jelenti, hogy két hónap alatt termel ki Orbán azt a 30 ezer ember, ami 2010 előtt összesen volt. Ugye hova lesz az a sok ember, két hónap alatt 30 ezer, aki elveszi ki a lakását vagy házát? Tehát egy része nyilván elmegy külföldre, gazdag embernek, hirtelen gazdag ember lesz belőlük, mert elhagyták a munkaalapú társadalmat és megérkeztek a jóléti társadalomba. Így van. Másik része utcára kerül, harmadik része meg beköltözik ismerősökhöz, rokonokhoz, nekem is rengeteg ismerősöm van. Emberek egyre jobban. Ugye Kádár János állandóan kommunistáznak ezek a posztszocialista görények, a fideszesek, ahol a legtöbb káder volt. Hát tanulhattak volna, mert ott volt a legtöbb káder, mégis ők, mégis az Orbánék, a Fideszben volt van a legtöbb káder, volt káder most mind a mai napig, mégis ők a legnagyobb görények. Én nem tanultak Kádár Jánostól semmit, ugyanis Kádár János volt a magyar történelem a legnagyobb belakoltatója. Tehát ő felépítette a népnek a házakat, de mind a mai napig laknak a magyarok. Rengeteget, igen. Családokat ellátta minden. És Orbán pedig a magyar történelem legnagyobb kilakoltatója. Tehát, és ugye ez most egy kapitalista rendszer, az meg a rossz szocialista rendszer volt, amikor a nyomorgás, szegénység, ugye nyomják meg. Ez elnyomott a népet, belakoltatta. Orbán meg azzal kezdte a regnálását, hogy elnyomta a népet, aztán meg kidobatta. Hát igen, most is nem tudom, olvastátok minden magyar idők legnagyobb kilakoltatója lett Orbán Viktor. Nem tudom, olvastátok-e most, volt épp, hogy a... Békeidőben küzdi a hazából. Így van, hogy a Bózsi stadion... Békeidőben háborús viszonyokat meghazudtoló... Hogy most is a Bózsi stadion... A nép ellenség, mint a Cézároknak. A nép ellenség, mint a Cézároknak. A rossz Cézároknak hozzáteszem. És most is a Bózsi stadionra költ valami több, 7 egész valami, de már többbe kerül, de 7 milliárd valamennyit. Ja, és ott van még az Érdi stadion, ami egy NB, nem tudom, 4-es csapat, ilyen falu izé az is, szóval erre még van egy pénz. Egy fontos dolgot hadd mondjuk el. Elkezdünk egy új projektet. Valószínűleg a YouTube-on kezdődik a Echelon 8 Nekeszon 6 csatornán majd.
ha elkezdődik, akkor kiírom a Facebookra is, hogy terveink szerint minden estétől legalább délelőtt 10-11-ig online leszünk. Ez nem azt jelenti, hogy beszélgetés, tehát azok nem műsorok lesznek, hanem online lehet bármikor megnézni, hogy éppen mi történik, mit csinálunk, azt is, hogyha alszunk. És hosszabb távon azt tervezném, hogy a nap 24 órájában, aztán majd utcán is. Közben persze így egyszerűbb lesz velünk kapcsolatot is teremteni, tehát hogy lehet majd kérdéseket feltenni, vagy bármit mondani, és ugye azt, amit vissza tudunk nézni. Ez a YouTube-on van tervezve, ez az első közvetítés. Ez amúgy jó, ez jó lenne ez a YouTube, mert most ez úgyis ilyen felkapott is. Ja. Mert erre ránéznek az emberek azért. Ide ki nem néznek. A Facebook is, csak igen. A YouTube igen, az most ilyen nagyon felkapott. Arra csak, hogy rápatintanak, szokálkul is rájárak. Persze, megnézik már csak azért is. Úgyis rájárak, ezek elárulták, hogy miért érdekli őket. Nem érdekli, csak rájárak ezek az internet. Rádi Nóra írja, hogy Árpi Show. Szupi. Igen, az lesz az. Tehát az, nem, az abban, hogy bele lehet nézni, tehát nem fog mindig beszéd lenni. Hát, Ildikó Depi írja, hogy ez nagyon jó terv, Árpi. Igen. Hogy az ugye nem lesz olyan szórakoztató, hiszen nem fogok folyamatosan beszélni reggelig. Nyilván, tehát ott majd az ember alszik meg egyébek. Tehát ez van most tervben, hogy ezt elvileg ma estétől elindul ez a dolog. Megmutatjuk közben itt a környezetet is. Hát valamit csinál az a sátor, de van benne valaki, azért csinálja azt a furcsa dolgot. Ja, én is azért megmondtam, ilyen gondolom. Nézzünk akkor egy kicsit a körbe. Itt vannak ezek a virágok, ezt gondolom holnapra van itt előkészítve. Ott mozog a sátor. Nem, mert nem bírjuk össze. Ja. Értesz hozzá esetleg át? Hát... Annyira bonyolult. Aha. Két órán szenvedtünk, hanem de tegnap előtt mire összecsuktunk. Aha. Csak Ferieknek kihoztuk éjszakára, hogy ne fázzanak, de hát... Ott volt hátul az a sárga, de ez nincs meg. Egy ilyen hosszú. Itt a másik sátor, ami viszont áll, ezt állítólag már elvitte egyszer a szél. Mutassuk meg, itt ugye az, hát az alaptörvény érvénytelen, ez ugye az egyik felirat, itt van a sátor. Éjjel-nappali demonstráció van a parlamentnél. A kormány azonnal állítsa le a kilakoltatásokat és a végrehajtásokat. Egyik felirat, másik felirat ugyanez. Freedom for Sima Judit, szabadságot Sima Juditnak. Homelessness is not a crime. A hajléktalanság nem bűn. Igen. Igen, mert van kitámasztva, hogy izé. Aztán valamint Magyarország alaptörvénye érvénytelen. Ez ugye arról szól, hogy az Orbán izé, alaptörvény, amivel eltörölte egy személyben, kidobta az alkotmányt és írt helyette egy alaptörvény nevű szart. Amiben semmi köze nem volt a népnek. Oké. Okay. Ja, mi van még? Amikor meg elkezdtük az előadást, azt mutattuk, hogyha esélyt kap, talpra állhat, 2016-os kép. A hajléktalant látunk mellette 2017 öltönyben áll. Ez egy konkrét példa, ugye a részletek nincsenek kiírva. A kormány azonnal állítsa le a kilakoltatásokat és a végrehajtásokat, írja a sátoron a következő, felirat. A hajléktalanoknak emberhez méltó elhelyezés. Ez is ki van írva. Itt ültünk most. Egységben magyarok. És stb. Itt van a belső. Ja. Most erre nem kapcsolunk. Itt rohadt hideg van éjszaka. És akkor a meleget az hogy van? Hálózsákba bújtok? Vagy hogy? Hálózsákba bújtunk bele, mert tiszta víz volt minden. Az eső véget, aha. És muszáj volt, de még némelyik hálózsák is tiszta víz volt, aha. Úgyhogy volt. Itt rohadt, ez rohadt hideg, mert nincsen kibélelve az alja, padlón feküdni. Nincs, bizony, és sajnos akárhogy takaróztunk, hát vizesek voltak. Uh-huh. Egyedül az, ami védett valamit, de... Ez nem tudom, ez minek mondják ezt, de nem olyan sok, és ezen próbáltunk ketten úgy húzódni, hogy éppen jó legyen, de az az igazság, hát próbáltunk csak, de ez azért tudott védeni bennünket, ja. Úgyhogy így
próbáltuk megúszni azt, hogy azért ne fázzunk annyira. Uh-huh. Hogy ezeken keresztül. Igen, és ti vidékre jöttetek egy faluból, Székesfehérvár mellől. Igen, a tüntetésekre. Igen, Sárszentmihályról. Uh-huh. És mi úgy éreztük, hogy nekünk itt a helyünk azért, hogy tényleg mutassuk meg, hogy mi is saját házunkat is, de viszont a többiekét is nagyon, nagyon sajnáltuk azokat is, akiket kilakoltattak, de viszont mi sajnáljuk azokat, akikre vár, ha nem, nincs segítség, de szeretném, ha lenne, és minél előbb valami megfordulna, mert különben nem is tudom, mi lesz. Itt valaminek történnie kell, én úgy gondolom. Igen, Józsi Veres azt írja, hogy nem értem, hogy Orbán anyukájának a magzatvizében miért nem úszkált cápa. Ez hát, jó, ez folyamat is. Erre nem is tudom, mit mondjak, mert megmondom őszintén, nagyon sajnálom, hogy az Orbánnak mindenkije, aki van, családja, meg rokonok, meg mindenki. Hát azt az összes pénzt, ami a Orbán rokonainak van, azt mind tőletek lopták el. Hát igen, néptől, meg mindenkitől, igen, akik itt most kommenteltek. Igen, mindenkit. Igen, és sajnos az a baj, hogy nem csak azt, repülőgépek, hanem most már luxusjaktok, hát az hatalmas nagyon, földbirtokok. Igen, igen, és minden erdők és mezők. Külföldet is már lehet, hogy ott is van, ki tudja miük, nem? Amit mi tőlünk, mert az emberektől elvesznek, és bejönnek majd a külföldiek. Ja. Ildikó Depinyi írja, hogy tisztelet illeti a vidéki házaspárt. Hát nagyon szépen köszönjük, és szeretném, ha mindenki összefogna ez ellen a mocskos kormány ellen. Én csak ezt tudom mondani. Na, és akkor még egyszer mondod a neved, nem tudom, hogy elmondtad. Németh Ferencné vagyok, okay, Sárszentmihályról. Köszönöm, köszönjük szépen. Köszönjük, kitartást. Köszönöm. Na akkor elbúcsúzunk mi is nem soká. Mindjárt elbúcsúzunk, közben lemegy a nap. És akkor ha jelentkezünk, nem lehet összecsukni. De nagyjából sikerült. Valaki nem tudom, hogy jár, de legyen ekkorára kijelentni. Belülről kell kihúzni, azt én tudom, de ilyen volt belül, és az nincs. Magától okay. Nem vesz? Persze, én még... Na, itt van a látkép, és akkor búcsúzunk. Persze, ennyi. Oké, elbúcsúzunk, és akkor este, hogyha minden igaz, akkor majd jelentkezünk már élő adásban, és akkor elméletileg most van egy ilyen terv, tehát, hogy akkor minden nap élőben, valamikor estétől vagy éjszakától, egészen másnap délelőtt 10-ig, 11-ig akár, mint ahogy jön dolog. És az nem műsor lesz, ismétlem, hanem csak online közvetítés. Mindenki láthatja, hogy mit csinálunk. Az ilyen vlog nem állt. Hát nem. Ja nem, ezeknek megvannak, igen, pontos okai vannak, és számos oka van. És akkor ezt elkezdjük, aztán majd itt a nyitott társadalom az majd durvulni fog még jobban. Oké. Okay. Hát akkor nézzük, hogy van-e. Okay. Köszönjük mindenkinek a figyelmet, meg a rengeteg kommentet. És mindenki jöjjön, és ugye mindig majd kommenteljen, persze ha nem túl hosszú egy komment, akkor jobban be tudjuk olvasni, és ezzel elérhető mindenki, hogy adott esetben nem csak több ezer, mint ahogy minimális esetben mindig több ezer emberhez eljut a véleménye, hogyha valaki kommentel, hogyha ugye amit be tudunk olvasni, de adott esetben, főleg rendezvényeken több tízezer, illetve például kilakoltatáson több százezer emberhez, tehát érdemes kommentelni, és még valami? Kérek szépen mindenki holnap után, minden ismerősömet, aki ezt látja, jöjjön ki a Kossuth térre. Mindegy az, hogy
kicsoda, hogy kihez tartozik. Ne legyen munkanélküliség, ne legyenek hajléktalanok, ne vegyék el a lakásokat. Mivel ha elveszik az én lakásomat, én hova fogok menni? Albéletben nem lesz pénzünk. Meg kell oldani. Ezt én egyedül nem tudom. Meg itt mi sem. Hozzánk kell állni. Holnap várunk a Kossuth térre minden ember, aki ismerősöm. 18 órától van főleg, Kossuth téren tüntetés, külön társaság. Mondjuk a vidékiek, oké, nem biztos, hogy jönnek, de aki budapesti is, és devizahi kölcsönös, itt a helye. Oké. Köszönjük szépen a figyelmet mindenkinek, és Isten áldjon mindenkit, sok sikert mindenkinek. Köszönjük a kommenteket.